9 éves atomenergetikai múzeum bemutatja. Atomsztorik újra töltve. Érdekességek, ritkán hallott részletek, történetek, amelyekre már alig emlékszünk, vagy nem is hallottunk. Időutazás a múzeummal és a rádióval. Visszarepítünk. Hogy is volt ez? Mi minden történt? Mit nem érdemes elfelejteni? Apróságok, érdekességek. Mindenre fény derül 9 részes rovatunkban. Tarts velünk, hiszen a múlt összeköt a jelennel. A mai napon Bence Eszter érkezik a múzeumtól, hogy egy kicsit újra töltse nekünk az Atomsztorik következő részében az ismeretet, tudásanyagot. Eszter, mivel készültél a mai nap során? Milyen témában utazhatunk most veled? Az elmúlt adásokban sok érdekes témát hallhattunk, például megismerhettük a külföldi szakemberek hétköznapjait, az alapköztoriát, hogy az építkezésen dolgozó sorkatonák oktatását. Akik esetleg lemaradtak róla, ezek visszahallgathatók a rádió YouTube csatornáján, illetve a múzeum csatornáján pedig további érdekességeket, archív felvételeket láthatnak a témákban. A mai sztori témája viszont a lakosság korabeli tájékoztatása, és az ennek keretében szervezett kirándulások lenne. Hiszen vitathatatlan, hogy a korszak legizgalmasabb és sok embert foglalkoztató kérdése volt az atomenergia magyarországi alkalmazásának megvalósulása. Hát szerintem annyira érdekelte az embereket, hogy nyilván minél közelebbről, minél inkább testközelből szerették volna megcsodálni az atomerőművet. Jól gondolom, hogy erre lehetőség is nyílt. Igen, a paksiakat és a város környékén élőket különösen érdekelte az atomerőmű építkezés, és ezt az érdeklődést elégítette ki az Energiagazdálkodási Tudományos Egyesület Paksi Atomerőmű csoportja, akik rendszeresen szerveztek tájékoztató programokat. 1980-tól 83-ig, 3 év alatt 260 előadást tartottak több ezer érdeklődőnek. Ezeken az előadásokon a hallgatók megismerhették a paksi atomerőmű működését, biztonsági berendezéseit és az atomenergia felhasználásának technikáját is. Az egyik általuk szervezett programtípus népszerűségét annak is köszönhette, hogy összetett tájékoztatási eszközöket tartalmazott. A résztvevők előadást hallhattak a munkásnevelődési központban, a Paksi Atomerőmű és Ez az Atom címmel. Ezeket az előadásokat diaképekkel is szemléltették. Ezt követően az érdeklődők megtekinthették az Atomerőmű épül Pakson című ismeretterjesztő kiállítást is. A lakosság bármilyen az erőművel kapcsolatos kérdést feltehetett, melyre a szakemberek azonnal válaszoltak. A kötött programok végén a helyszínről autóbusz indult az atomerőmű építkezésre. Ezen az ingyenes kiránduláson résztvevők valóságban is láthatták a hatalmas építkezést. Az első reaktorblokkok indításához közeledve még jobban felerősödött az érdeklődés, és ekkor már a Paksra és környékére kirándulók részéről is igényt jelent meg arra, hogy megnézhessék az erőmű építkezést. Jól érezhetően megbojdult ekkoriban az élet itt Pakson, és hát nyilván nem csak az atomerőmű iránt, hanem úgy összességében is az idegenforgalom tekintetében egyre nagyobb igény mutatkozott arra, hogy szervezett idegenforgalmi túrák és utazások legyenek. Mit hozott még ez magával itt Pakson, ez a nagy érdeklődés? Ezt jól gondolod, az IBUSZ helyi irodájának munkatársai is észlelték ezt a fellépő igényt, ezért egyeztettek az Energiagazdálkodási Tudományos Egyesület szakembereivel, akikkel együtt közösen kidolgozták az atomerőmű épül Pakson elnevezésű szakmai és idegenforgalmi programot. A program kidolgozására egy szakmai tanácskozáson került sor. A kiránduló csoportoknak egy 4-5 órás program keretében volt lehetősége részt venni és ismerkedni szemléltető eszközökkel, makettekkel illusztrált előadáson, ahol az atomerőműtről jött szakemberek válaszoltak a felmerülő kérdéseikre. Ezt követően buszos kirándulás keretében megtekinthették az atomváros lakótelepét és a régi Paks látnivalóit is. A program utolsó részében pedig az építkezés zavarása nélkül kívülről tekinthették meg azt.
A több oldalról fellépő utazási igények oda vezettek, hogy szükségessé vált a paksi IBUSZ iroda fejlesztése is. A modern kétszintes 130 négyzetméteres iroda 1980. szeptember 22-én nyitotta meg kapuit a Táncsics utcában. A paksi IBUSZ iroda vezetőjének, Balogh Ernőnének szoros kapcsolata volt a külföldi szakemberekkel, a férje által, aki az építkezés idején az ELBE főmérnöke volt. Ennek köszönhetően az iroda munkatársai az itt élő külföldi szakembereknek és családjaiknak is rendszeresen szerveztek kirándulásokat és programokat. Emellett segítették az évente pár alkalommal történő hazautazását is az orosz és lengyel szakembereknek. A kutatása során egyébként érdekes archív anyagok és újságcikkek, kiadványok kerültek elő. Egyik ilyen kapcsolódó különlegesség az IBUSZ gondozásában megjelent új létesítmények kézikönyve című összeállítás is, ebben megtalálható az épülő paksi atomerőmű bemutatása is. A szerkesztők célja ezzel az volt, hogy segítséget nyújtsanak a kirándulás szervezőknek, előadóknak, hazánk legjelentősebb ipari építkezésének bemutatásához. Felmerül a kérdés nagyon sok téma kapcsán, tudtatok mondani igazi múzeumi kincset, esetleg ebben a tematikában, Atomsztoriban is tartogatsz számunkra egy múzeumi kincs ismertetését? Igen, az előbb említett programok kapcsán már szóba került, hogy szemléltető eszközökkel illusztrálták az előadásokat, és az egyik ilyen szemléltető eszköz az erőmű blokki elvi működési séma, amely egy valódi kuriózum, 1979-ben helyezték üzembe a városban, a munkásművelődési központban, és ugye ezekkel, ennek a segítségével tájékoztatták a szervezett látogatócsoportokat a megbízott mérnökök, magyarázták el az erőmű blokkok működését. Ez az elvi séma 2 évtizeden át volt a művelődési házban, később onnan került a kalocsai látogatóközpontba, majd 2016 óta az Atomenergetikai Múzeum kiállítását gazdagítja. A múzeum nyitására még egy kicsit várni kell, de addig is a YouTube csatornán az aktuális Atom Story videóban mindenki számára látható ez a tájékoztatási eszköz, az egyéb témához kapcsolódó most említett archív anyagokkal együtt. Bence Eszternek nagyon szépen köszönjük, hogy a mai nap során is gazdagodhattunk új információkkal, vagy a már ismert tudást esetleg ismételhettük újra. Azt hiszem, még tartogathatunk meglepetést, tartsatok velünk akkor is. A 9 éves Atomenergetikai Múzeum bemutatta Atomsztorik újra töltve. Minden pénteken 11 óra után a Paks FM-en.